Erről lehetne naphosszat beszélni, csak a gyümölcslevek adnál meg olyan törvény, hogy amelyikben 4% gyümölcs van, azt már lehet annak hívni, ami. Tehát narancslének lehet nevezni. Hát a Fantában nincs egy szem se, az narancs ízű. Nem tudom, mennyire figyelik ezeket a címkéket. Hát ilyen lekváros meseim is lennének, majd a szünetben elmondom, azokkal hogy jártunk, hogy nevezzük. És akkor ezt hogy számolják? Az még az érdekes, és ez nem érdekes, hogy miért nem ezt mondják el a Mindentudás Egyetemén az embereknek, hogy okosodnának. A 4% az úgy van, hogy a kila narancsban van mondjuk 87% víz, meg 13% cukor vagy szárazanyag, vagy az almában, vagy valahol olyan 10% körül van, gondolom ezt mindenki tudja. Többi víz. Ha az agyvelőben még több is van, akinek még több, de az 90% fölött van. És akkor ezt besűrítik, úgymond narancs sűrítmény, Magyarországon meg alma sűrítményeket csinálnak, például egész nyírség erre volt beállva. És akkor úgy csinálják a 100%-os narancslevet, hogy abban 10-valahány százalékot felvizezik, mert hát amúgy a narancsban is annyi volt eredetileg. Tehát nem úgy készül, hogy egy kilo narancsot kifacsarnak, és abból lesz mondjuk egy fél liter lé, mert úgy kifacsarni nem lehet öntöké, vagy legyen 70%, körülbelül annyira tudnak a préseléssel, a bor is körülbelül 70% körül jön ki, vagyis most, mert a bor utána még a seprő egyebek. Tehát ilyen nagy átverés az egész világ. A kész átverés az ugye minden nap folyik, csak nem magyarázza senki, mert a tévébe ilyeneket kéne bevinni. Hogyha így végigmegyünk a polcon, akár még áruházból, csupa ilyen, mondjuk halálfejeket kéne kiragasztani mindre, de ez nem vicc, mert ezek a méreganyagok, amik benne vannak, azok a vívőanyagok, amivel stabilizálják, pasztorizálják, mert a pasztorizálás a legegyszerűbb, mi is azt csináljuk, fölmelegítjük, dunsztolják, úgy mondták nagyanyáink, de egy csomó kemikáliát tartó. Hát meg kell nézni, hogy mi áll. Vannak itt ilyen címkeim, majd szünetben mutatok egyet-kettőt. Hát ez egy tanulságos. Ha ez a sok olcsóságnak vége lesz, akkor itt van egy ilyen tavalyi metrós újság, nem nagyon szoktam nézni, de akkor a kezembe esett, azt megnéztem, hogy ilyeneket reklámoz. Az ára lényeges, 9600 forint egy kiló akciósan. Ez a magyar metróba tavaly szeptemberi szám. Nem látszik? Borjú hús. És mondjuk mi a bio borjút talán 4000-ért adjuk. A legértékesebb rész, de van, ami 3000. És akkor mi a drága? Ez azt gondolom azt jelzi, hogy na, ti barmok, ha bejártok ebbe a nagy hodályokba még sokáig, és amikor már minden paraszt fellöki a bocskort, akkor tudjuk mennyire is adni nektek.